Január 27-én délután nyílt meg a Hotel Innben az a tárlat, melyen a szálloda által szervezett alkotótáborban készült műveket lehet megtekinteni. A megnyitón Ináncsi Miklós tulajdonos köszöntötte a vendégeket és méltatta a művészeket, majd Micska Zoltán munkácsi festőművésszel bejelentették, hogy jövőre terveik szerint a Kárpát-medence valamennyi pontjáról várnak művészeket a táborba. Cserbikin André világhírű grafikus művész szavait Dimitri Kacs örökös nagykövet és művész tolmácsolta a közönségnek. A programról a szoboszlói hírek már tavaly is beszámolt, idén pedig újabb jó hírekkel szolgálhatunk. A szoboszlói szálloda tulajdonos Ináncsi Miklós művészetkedvelő és pártoló vállalkozó, aki kapcsolatai révén folytatni és bővíteni szeretné a több éves, évtizedes hajdúszoboszlói hagyományt. Alkotótábor ez már nagyon régen van itt Hajdúszoboszlón, csak ugye a Déli Báb szállodában volt ez szervezve nagyon sokszor, és a Déli Báb szálloda csődbe ment, és a nagykövet úrral, aki még akkor aktív nagykövet volt itt Magyarországon, Ukrajna nagykövete, a Dimitri Kacs úr, ővel én jó barátságban voltam, és akkor így vetődött fel a dolog, hogy ne maradjon már félbe ez a dolog, és akkor én is nagy fantáziát láttam benne, mert én nagyon sokra értékelem, hogyha egy ilyen dolog akár nálunk is van, de akár Hajdúszoboszlón is, és úgy gondoltam, hogy ezt nem szabad, ami hosszú tradíció évekre nyúlott vissza, azt nem szabad abba hagyni, és most az az elképzelésünk van, hogy jövőt illetően ezt szeretnék egy Kárpát-medencei alkotótáborra kiterjeszteni ezt az egészet, úgyhogy Erdélyből, Magyarországról, Felvidékről, Szlovákiából, Délvidékről, Szerbia, Szlovénia, legalább egy 8-10-12 művészt összeszedni, és akkor közösen csinál egy alkotótábor, hisz itt ebben a térségben általában mindenütt a magyarság őshonos nép, és hát ennek a művészetét ne hagyjuk, hogy szétporladjon, hanem fogjuk össze, és vigyük tovább. A művészek idén is jól érezték magukat Hajdúszoboszlón, mindennel meg voltak elégedve. Nem először járnak Hajdúszoboszlón, régóta járnak itt, úgyhogy ők nagyon tetszik Hajdúszoboszló, magának a városnak a kialakítása, a fürdőzések, nagyon jól ismerik a Hortobágyot, és nagyon szívesen mennek be Debrecenbe, hisz ez egy nagyon szép nagyváros, úgyhogy ők nagyon jól érzik itt magukat, és örömmel jönnek. Dimitri Kacs kétszer volt Magyarországon ukrán nagykövet. Először 1992-ben a világon az első ukrán nagykövetségét nyitották meg Budapesten, majd 2006-tól 2010-ig újra visszajött. Közben volt miniszterhelyettes és sok fontos posztot töltött be, de legjobban nagykövet szeretett lenni. Hála Istennek úgy történt, hogy visszajöttem, mint a nagykövet, és itt dolgoztam nagykövet a 2006-től a 2010-ig. Több mint 4 éve itt dolgoztam nagykövetként, és mikor is nagykövet voltam, kezdtem foglalkozni kerámiával, és mindig részt vettem ez a hajdúszoboszlói, ez úgynevezett plener, de magyarok azt szoktak mondani alkotótábornak. És úgy történt, hogy itt volt nagyon ember, és van is, aki Hopuci, aki szervezte ezt tábor, sokszor, 10 vagy 15 éve. De utána neki valami gazdasági probléma volt, és megszűnt ezt a dolog, de hála Istennek, hogy van ilyen kitűnő ember, mint a Ináncsi Miklós, aki segítte ezt felújítani ezt a dolog, és most második tábor, amely mi szerveztünk, és legfontosabb dolog, hogy itt nagyon nagy szintű művészek van, ukrán művészek. Az ukrán nagykövet szerint fontos az alkotótábor, ahol neves művészek dolgozhatnak, és kézjegyüket hagyhatják Hajdúszoboszlón. Régebben a világ minden pontjáról érkeztek alkotók, és talán a jövőben újra sikerül nyitni a Kárpát-medence több pontja felé. Mikor ez Hopuci úr szervezte ezt tábor, itt volt 40 ember. Egész világban, Egyesült Államoktól izraelik, azért ez nagyon híres volt tábor, sajnos megszűnt.
Azt hiszem, hogy mi tudunk elsősorban Kárpát-medencéből kezdeni, és utána meglátjuk, mi lesz. De ez nagyon jó dolog, hogy ide ilyen szintű művészek tud jönni és dolgozni, és ez ilyen rend, hogy minden munka, amely mi itt alkotunk, itt megmarad. Itt van most a Csebekin úr, Csebekin Andrei, aki azt hiszem a világban csak ilyen szintű 10 grafikus van. Ebben a 10-ben ő van. Ő akadémikus, a rektora, és stb. Ez zseniális ember. És ha ő munka itt megmaradja, ez nagyon jó lesz. A résztvevők egyhangú véleménye, hogy Szoboszló művészeti város, ahol jó lenni és lehet alkotni.